Sziasztok! Azért hoztam létre ezt a videót, hogy bemutassam a GR14-es VFR módot. Hát, és valóban a játék irányítását, és hogy mennyire is van közel a valósághoz a játéknak, vagyis a módnak. Legyünk Nico Rosberg-el, összehasonlítjuk a 2014-es Walker éhez. Kanada, igen. És mehetünk. Segítség nélkül fogok most menni. Mindenki kapcsoltam. Offra. Az autók már gurulnak is ki a boxba. Hát hallgassuk akkor a 2014-es V6-os turbók hangját. Most mi van? Megdobta. Most le kell venni üresbe. És szépen indulni vele, hogyha el tudnék. Mindent kikapcsoltam. Na, ez így jó is lesz. Letettük irányba. Adunk egy startot. Leveszem a beállításokat. Ezt rárakom középesre. És most már komolyan megyek egy kört. Széttörték egymást. We'll be right back.
was a 124.10. Hát az időm az 1.24.095. Rosberg 2014-es Polk öre 1.14.0. Azért 10 másodperc különbség, az nem hiszem, hogy van egy... Ez nem hiszem, hogy volt olyan rossz kör, hogy 10 másodperc különbség lenne. Tehát itt is 1.20. Ugye azt ki kell jelenteni, hogy a játék szimulálása, vagyis a valósághoz nincs nagyon nagy, túl sok köze ennek a játéknak, de elég jó kis játék. Állíthatunk itt sok mindent. A sebességfokozat, arra dönünk a motor, fékek, súly, mindent be lehet állítani. Itt mindenbe bele mehetünk. Kerekek nyomása, stb. Hát, ez nem hiszem, hogy nagyon ért valaki is. Csak nem fizikus. Menjünk egy versenyt. Utolsó helyről. Itt vagyok. Négy körös. Was a 138.83. Ennyi volt szerintem. Ennyi lett volna a videóm. Köszönöm, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel a csatornámra, Paxel Center, Paxel voltam, csácsumi.